12 figyelmeztető tünet, hogy túl sok cukrot fogyasztasz. Napközbeni fáradtság. A túl sok cukorfogyasztás egyik legárulkodóbb jele a napközben megjelenő hirtelen fáradtság, ami tipikusan délután 13 és 15 óra között tetőzik. Amennyiben a reggeli órákban vagy délután túl sok cukros élelmiszert fogyasztunk, úgy a testünk drasztikusan megemeli a vércukorszintünket, amit az inzulin nevezetű hormon igyekszik kontrollálni és visszavinni a normális szintre. Azonban ennek az egyik következménye lehet a hirtelen jelentkező fáradtság. Állandó szomjúság. Amennyiben folyamatosan szomjasnak érzed a nap folyamán annak ellenére is, hogy rengeteg folyadékot fogyasztasz, úgy nagy valószínűséggel túl sok cukrot viszel be a testedbe. A szomjúsághoz társulhatnak még olyan tünetek, mint a száraz száj, illetve a rendszeres vizelési inger, ami különösen az éjszakai órákban jelentkezik. A tünetek hátterében a megnövekedett vesemunka áll, ami a vizelethajtás segítségével igyekszik megszabadulni a testünkben felgyülemlett túl sok cukortól. Kollagénvesztés. Ha azt veszed észre a bőrödön, hogy hirtelen jobban megereszkedett, illetve egyre több ráncot fedezel fel rajta, úgy akár ez a túl sok cukorfogyasztás egyik árulkodó jele is lehet. A testünkben felgyülemlett túl sok cukor hozzákötődik a bőrünkben megtalálható fehérjékhez, aminek következtében az ráncosabbá és kevésbé rugalmassá válhat. Sőt, a rendszeres cukorfogyasztás még a testünk C-vitamin készleteit is felemésztheti, ami drasztikusan felgyorsítja a kollagénvesztés folyamatát, így okozva bőrrel kapcsolatos problémákat. Homályos látás. Lehet már te is észrevetted, hogyha túl sok cukrot fogyasztasz, úgy látásod elhomályosodhat egy idő után az egyik vagy mindkét szemedben. Ez a tünet azért alakulhat ki, mert a túl sok cukor a vérünkben kiszivároghat a szemlencsék irányába, aminek következtében az ott felgyülemlett cukor vizet von magához, így módosítva a retinába érkező fényt. Végső soron ez olyan problémákat okozhat, mint a homályos látás vagy a nehezebb fókuszálás. Vörös és vérző íny. Amikor cukros vagy szénhidrátokban gazdag élelmiszereket fogyasztunk, úgy a testünkben megemelkedik az inzulinszint, ami lehetőséget biztosít arra, hogy a cukor közvetlenül a sejtjeinkbe jusson. Sajnos ennek a folyamatnak az egyik következménye az, hogy az extra cukor blokkolni fogja a C-vitamin felszívódását a sejtekben, ami végső soron elgyengíti az ínnyünket. Nem utolsó sorban a tartós C-vitamin hiány vörös és vérző ínyeket eredményezhet, ami fogmosáskor még erőteljesebbé válhat. Étkezések közötti éhség. Amikor a testünk sejtjeit túl sok cukorral és keményítővel bombázzuk az étkezéseink során, úgy egy idő után a sejtek nem lesznek képesek több energiát befogadni, aminek következtében a testünk blokkolni fogja a folyamatot. Mivel ez a típusú energia nem gazdag tápanyagokban, így a sejtjeink továbbra is hiányolni fogják az értékes energiákat, ami tartós étvágyat eredményezhet. Ebben az esetben könnyedén előfordulhat, hogy akkor is éhesnek fogod érezni magad, ha gyomrod tele van, és épp hogy elfogyasztottál egy kiadós étkezést. Testünk ezt a típusú blokkolási folyamatát nevezzük inzulinrezisztenciának, ami az egyik leggyakoribb tünete a túl sok cukor fogyasztásának. Édesség utáni sóvárgás. Néhányan tapasztalhatnak erőteljes édesség utáni sóvárgást, különösen étkezések után. Ez hasonlóan az étkezések közötti éhséghez az inzulinrezisztencia eredménye. A probléma ez esetben az, hogy bármilyen édesség elfogyasztása csak tovább fokozza az éhségérzetet, így előidézve a szűnni nem akaró sóvárgást további finomságok után. Puffadt arc. A túl sok cukorfogyasztás következtében a vérünk több vizet és nátriumot fog szállítani, ami extra nyomást helyezhet a vérerekre. A nyomás következtében az extra vízmennyiség a sejtek közé szivároghat, ami leginkább az arc és a szem környékén okozhat puffadást. Amennyiben eddig tanulságosnak találod az elhangzottakat, úgy javasoljuk, hogy bátran oszd meg videóinkat barátaid között is. Így nekik is segíthetsz egészségük megőrzésében. Orrmelléküreg gyulladás. Rengetegen érintettek a rendszeresen visszatérő orrmelléküreg gyulladásban, amelynek során az orr bedugulhat, és nyomást érezhetünk a szem és a homlok környékén. Azonban azt már kevesen tudják, hogy a fertőzés hátterében a túl sok cukor fogyasztása is állhat,
mivel a testünkben felgyülemlett cukor táplálja azokat a mikrobákat, amelyek az orrmelléküreg gyulladásért is felelősek. Végső soron ezek a mikróbák tartós gyulladást eredményezhetnek, aminek során az immunrendszerünk nem lesz képes legyőzni a fertőzést, így okozva visszatérő orrmelléküreg gyulladást. Folyamatos fáradtság. Ha te is rendszeresen fáradtnak érzed magad a nap minden szakaszában, úgy nagy valószínűséggel túl sok cukros élelmiszert fogyasztasz. Ebben a helyzetben könnyedén azt érezheted, hogy nem számít mennyit alszol az éjszaka folyamán, valahogy mégis mindig fáradt maradsz. A probléma hátterében az áll, hogy a túl sok cukor képes gyorsabb ütemben felemészteni a testünk elektrolit és B1 vitamin raktárait, aminek következtében a sejtjeink nem lesznek képesek elegendő energiát előállítani a megfelelő működéshez, energiahiányában pedig folyamatosan fáradtnak fogjuk érezni magunkat. Fehér nyelv. Ha te is egy furcsa, fehér rétegre leszel figyelmes a nyelveden, úgy ez akár a túl sok cukorfogyasztás egyik intőjele is lehet. A fehér nyelv kialakulásának hátterében a Candida nevezetű gombás fertőzés áll, ami alapvetően a cukorból nyeri energiáját. Minél több cukrot eszünk, annál jobban tápláljuk a fertőzést és annak terjedését. Hirtelen jelentkező szívdobbanások. Egyeseknél előfordulhat, hogy szívük hevesebben kezd verni, miután elfogyasztottak egy jó nagy adag süteményt, vagy valamilyen más, magas cukortartalmú élelmiszert. Ez a tünet azért jelentkezhet, mert a májunk igyekszik felhasználni ebben az esetben a testünkben rendelkezésre álló kálium-magnézium készleteket, annak érdekében, hogy gyorsabban tudja feldolgozni a nagy mennyiségű cukrot. Azonban a kálium és a magnézium a szívverésünk szabályozásában is fontos szerepet játszik, így amikor a májunk felhasználja az összes rendelkezésre álló mennyiséget, úgy a szívünk hiányukban rendszertelenül verhet, így okozva hirtelen jelentkező szívdobbanásokat. Most, hogy bemutattuk a 12 figyelmeztető tünetet, ami a túl sok cukorfogyasztás jelezheti, íme végezetül néhány további jó tanács, ami segíthet új szintre emelni az egészségedet és normalizálni a vércukorszinted. Indítsd a reggelet citromos vízzel. Facsarj egy egész citromot 3 dl vízbe, és hagyj hozzá 1/8 teáskanálnyi keltasót. Ez a csodálatos ital képes javítani a májunk cukorfeldolgozását, javítja az inzulinszenzitivitást, és még a sejtjeink hidratációjában is a segítségünkre lehet. Fogyasz naponta 2-3 tojást. A rendszeres tojásfogyasztás javíthatja az éhségérzetünket, stabilizálja a vércukorszintet, és még az inzulinrezisztenciát is mérsékelheti. Sőt, a tojás még gazdag kolinban is, ami többek között az agyunk funkcionalitását is javíthatja. Használj valamilyen cukormentes almaecet kapszulát étkezéseid előtt. Az almaecetben megtalálható ecetsav képes lelassítani a cukorkibocsátást a véráramba, így hozzájárulva az állandó éhségérzet elkerüléséhez. Próbáld ki az időszakos böjtöt. Az időszakos böjtnek több formája létezik. Érdemes először kisebb periódusokban nem étkezni, majd ahogy egyre jobban megszokod, úgy növelni ezt az étkezések nélküli időablakot. Az időszakos böjt többek között képes normalizálni a vércukorszintünket és javítani az éhségérzetet. Végül, de nem utolsó sorban, fogyasz minél több zöldleveles zöldséget. A zöldségekben megtalálható tápanyagok javíthatják a vércukorszabályozást, és hosszabb ideig tartó jól lakottságérzetet biztosíthatnak. Te odafigyelsz a cukorfogyasztásodra? Ha igen, milyen módon? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett, amit láttál, hallottál, úgy kérlek iratkozz fel csatornánkra, oszd meg videóinkat barátaid között is, és akár támogathatod munkánkat a csatornatagság segítségével. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!